Most hát sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Itt vagyunk a Hogwarts Legacy-nek a 8. részében, azt hiszem. És hát folytatódik a történet, hogy ott fejeztük be, hogy meglett a seprünk, és szeljük a levegő szárnyait. Úgyhogy megyünk is a következő komoly küldetéshez. Szükség szobája. Na, menjünk a szükség szobájához. Srácok, közben szeretném megköszönni, egyébként elértük a 100 feliratkozót. Mert kicsit ingadozó, hogy 98 és 101 között ugrál a szám igazából, de már megkaptam a... Hát, hogy mondjam Hát nem tudom most hirtelen. Most hirtelen így nem tudom, mert... Hát nem is tudom most hirtelen. Így nem tudom hirtelen megmondani magának, hogy hát mi van. YouTube-nak az értesítőjét, hogy gratulálunk, elérte a 100 feliratkozót, úgyhogy szeretném nektek megköszönni, hogy velem tartotok, és hát ugye gyűjjünk össze minél többen, és aztán építsünk egy rohadt nagy csatornát. Na, itt is vagyunk a szükség szobájánál. Professor Weasley? És a Weasley professzort keressük. Somewhere away from prying eyes. Valahol távol a kíváncsi szemektől. Érdekes, érdekes. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Hát nincs időt gondolkodni. Shall we? After you, Professor. Keresnünk kell mai napon egy új cilindert, vagy egy sapkát, mert ez is szörnyű. Most már kezdem unni ezt a kis cilindert, ezt a kis női cilindert. Na nézzük azt a brutális varázsigét. Evanesco. Mint valami kávéfajta, nem? Splendid. Now, cast Na, Evanesco. én már innen majd mindjárt mondom, hogy kezd csinálni. Excellent work. Azt a mindenit. Brutális. You are now in... Now, it's time to focus on what you need. Na, Just close your eyes. Imagine the room. mire van szükségem? Egy könyv, amiben le vannak írva a tiltott átkok. The room will do the rest. Na? Ebből mi lesz? Wow! De patika lettem úgy. Mondja, igen. Cserepes asztal megidézése. Az például melyik? Ez nem itt lesz olyan, igen. Ez szerintem ez. Azaz. Ez nagyon komoly. Nem azért annyi nem kell, és mi a másik? Varázs egy bájétal állomást. Botanikus... Igen. Leírás azt az nem kell. Bájétal állomás. Az lesz az. Valami komoly színbe. Hát akkor gondolom olyan lesz, mint a másik. Remek. You can use these whenever you need to brew potions or... Bármikor használhatod. Igen, mondjuk most is. Na ilyet akkor főzünk is rögvest. És itt? Nem magyarázom már itt. Hát. Köszönöm szépen.
Srácok, ha tetszik a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Elértük a 100-at, úgyhogy most már töretlenül rohanunk az 1000 feliratkozó felé. Nagyon szépen köszönöm a bizalmatokat. Következő komoly küldetésünk pedig egyébként amúgy az lesz, hogy Pig professzor visszatért, és ide katapultálunk. Gondolom most elviszük a könyvet arra a komoly helyre. Na, Füge professzor, csokolom, jót kívánok! Minister Spavin talks more than he listens. Az ember sárkányos szónokolt, Won't listen igen. to a word about goblins. Listen, Professor. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, Why would you want to take Toast? to a cave under the lake. That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told I found the missing pages. I did, and because Jackdaw had followed the map they contain, believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? I was hoping you'd say that. Na, zsatar labas. Oh, Pörgessük meg. Ó, és itt is vagyunk, nem kell itt the room is rohangálni. called the map chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. To think it was beneath us all this time. Mik vannak a Roxford alatt, mi? Beszarás. Kemény. Kemény dolgok ezek. Á, és akkor oda kell rakni a könyvet. Valami komoly dolog fog történni. Aha. Na, közben csillagok háborújába találjuk magunkat. Na, beszéljünk itt ez Hello, a Professor Rackham. Rackham You placed the professzorral. book on the pedestal as you asked. And this is my Professor Fig. Na, How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access Aha. to invaluable knowledge. 4 próba, Trials és a próbák felbecsülhetetlen tudáshoz on juttatnak your minket. own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Igen, You emlékszek. and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig,
Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? Hogy a vérbene. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Kezdődik az első küldetés? May assist you in locating the trials. They may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Persze. I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps you're... As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Oké, I'll jó. find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell Nem. Várjunk, akkor mielőtt elmegyünk az első próbára. Valami nő itt takarítani akar, tanítani akar nekünk valamit. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Egy kicsit farmolunk. És akkor megvárjuk a füge professzor úrt. Mondja, bátyja. To learn Arresto Momentum, the slowing charm. It allows you to freeze objects or people in midair. Simply complete a few tasks and then come and see me. Jó van, persze, most már vissza nem You're megyek. not alone. we are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's... More importantly, however, I'd like to know... They've set up camp just ahead. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm. Incendio. Expelliarmus. Bouncing arrow. Confringo. Glacius. Na, zsatar. Mit tesznek fönn a koboldok, azt hiszem. Komolyban láthatatlanná is válok amúgy. Beosonok. Aha. És itt melyik gomba kell szenni? Stay hidden and F. Totalis. Itt van valami szarvas. Well done, kecifej. Haló? Majdnem megláttak minket. Ezt nem is erre néz, remek. Must be something here. Ramrock said. Ídni? Mit csinál ez a szarvas itt? Hát menj már magadnak haza. Azt hát ez mekkora varázslat, így hallod? Meg kell cipőzni az összeset. Azt a mindenit. És akkor még van még 2 térkép szerint. Aha, látom. Oh, this day's gone on too long. Hello. Na. Revelio. Lootolunk egy kicsit. Itt van nincs semmi. Na, menj már innen, függe bácsi, hát nem férek ki tőled az ajtón. Oda nézzetek. Kaptunk új sapkát. Azt a mindenit. Gyönyörűek vagyunk. Ott ez a bungaló, aztán
Kb. Ennyi. Ez mi? Orders. Kutassátok át a tornyot környékén, keressetek beállni, hogy közel van a nevekhez. Itt álltatok, az lehet adnak a kulcsa, a Goblin Kind. Végre. Jó. És ez a Randrocknak a levele volt. Köszönöm szépen. Hű, de megijedtem. Állj! Ki akarom próbálni ezt. Deadly mistake. Nagyon komoly harcok vannak itt. Várj, van még egy csira. Áú. Remek. Meglootoljuk őket. But this is different somehow. Oh, I'm glad that's over. Looks like we found the entrance. It's locked. Jesztus, mi történik itt? De ez a szarvas, ez haló? Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. A loot, igen, köszönöm. És itt is lesznek valami rigók. Ez mi volt? Haló? Hú, ez a szarvas, te mindjárt adok neki egy kólyat. Aha. Hello, Professor. Did you say Sam Bakar's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again. Though I surmise, based on the commotion I heard. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fick cannot go, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. De jó, megint egyedül megyek. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir. Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly. That said, be careful. I will, sir. I'll see you. Na. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. Revelio. Te. Na most mi folyik így gyöngyösen? Jöjj ide. Aha. Na, egy speciálisan itt is vagyunk egyébként, hogy jól nézzük a dolgokat. Hon vagyunk? Az első próba. Na. Elérkeztünk az elvállalt első próbához. Kíváncsian várom, mi fog történni. Rajom leszakad. A kőkor szakik, majd mindjárt tézének minket. More traces of ancient magic. Something must be different.
Revelio. Mi történik egyébként? These are never a welcome sight. Ó, te To fiú. expect this time. Óha, nem számítottam ilyen dolgokra. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Mi? Expelliarmus. Confringo. Incendio. Glacius. Protego. Expelliarmus. Au! Kurulj, te fasz! Expelliarmus. Jó, kapta. Protego. Remek. És a harmadik meghalt? Remélem. Jó, kapták. És itt most mit kéne tennem? Ó, kezdődik. These look familiar. Akkor ide kell ez a komoly izé. Igen. 4-es. És akkor... mindenféle furcsa irányba kell közlekednünk. És most itt miért jó nekem ez? Ja, ott, aha. Ja, hogy ide jöttünk, aha. És most? Ja, mert hogy itt lehet, a kapunak más izéje van. Na, engedd. Aha, ja, hogy itt ma más van a kapu mögött, értem. Ó, te fiú. Jó, azt elintézzük. Kapta. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Accio. Jaj. Jaj, Istenem. Expelliarmus. Confringo. Remek, kapta 6, pisz. Not making this easy. Ez mi volt? Oda fussál csak gyorsan. Jó. Igen. Fel a lépcsőn, fel a le, ugye? Mint mondották volt a Karib-tenger kalózaiban. Na mi van, haló? Na. Accio. I presume traces of ancient magic. Na, mare. És megint valami csatározások lesznek. Igen, gondoltam, mindjárt gondoltam. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Húha. Nem így akartam. Incendio. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Protego. Confringo. Expelliarmus. Mi? Te honnan jöttél, bátyám? Incendio. Accio. Expelliarmus. Incendio. Protego. Expelliarmus. Accio. Stupefy. Au. Expelliarmus. Confringo.
Hát csak mondom, hogy kapta mindenki magáét. És merre megyünk? Merre jöttünk? Azt hiszem arról föntről. Talán maybe, igen. Az mi? Valami kődarab, jó? Meg vagyunk jövődve. Revelio. Mi volt ez a villanás? Jól látom, hogy ismét harcolnunk kell? Valószínűleg jól látom, igen. Aha. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Na, hát nyomtam a control gombokat, érted? Expelliarmus. Confringo. Nem, au. Így. Expelliarmus. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Incendio. Hé. Expelliarmus. Incendio. Kapta 6, igen. Expelliarmus. Incendio. Protego. Ez remek. Sose lesz vége. Mi a jó Isten? Expelliarmus. Incendio. Accio. Confringo. Expelliarmus. Azt a jó Isten, de megijedtem. Incendio. Confringo. Jaj. Mindjárt dobja itt a bombáját. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Hé. Incendio. Expelliarmus. Jaj. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Instabiltalom. Baj van. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Na. Expelliarmus. Confringo. Dobja a bogyót. Igen, így. Incendio. Nehogy. Ne. Jó Istenem. 2,000 years later.
Ó, hogy itt volt ilyen ital. Ó, már értem. Ezt basztuk el eddig, jó? Értem. Ok, semmi baj, semmi baj, semmi baj. Hm? Na. Nem azt akartam, bassza meg a jóisten, már komolyan mindig rossz gombot nyomok. Na végre már. Na, és akkor komoly X-ek jönnek. Jó, van, tett ki a vetést. Na, végre megöltük. Tudtam, hogy ott az a sok löty, akkor biztos, hogy hamarabb legyőztük volna. Na mindegy. Ismerd meg a próba titkát. Remek, már rohanunk is. Hát ajánlom, hogy valami értelmes dolog legyen, mert megkúpolok valakit most már. Fesszemet. Most itt az étel kirúdoljuk, remélem valami jól tudtad. Hát ez szar kesztyűt, köszi. Na, megtekintés. Mi volt a lényege? Zeus elkezd sírni, az a lényeg? Remek.
Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. Jó, akkor meghalt a tesója. It is Ejjjj. agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Every year, a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? Jó, hogy megnőtt. És tanár lett a Oxfordba, hallod? Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Ez kemény. Akkor mi is tanárok leszünk a Oxfordban? Another memory. Now to find a way out of here. More crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. Na. Hello, füge professzor, kényelmesen el voltam, még én itt szenvedtem? What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone? I have, Professor Rookwood. We saw you in the pensive. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map. I did. I found something that I can't identify. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have. Once you have them all, we will tell you what to do. Very well. Are you able... Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the goblins. The student has seen traces of a powerful They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins, they also encountered a powerful goblin in my... I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know. Hát jó. Nem lesz következő próba. In this matter, of course. Now then. Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... There's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. Nem tudjuk, Rookwood-e? Tell me what you saw in the pensive. Before the witch from the last pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next pensive provides more context.
For now, we should learn what Ramrock knows. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at Well, it's worth a try. See what you can find. my studies. Yes, sir. Remek. Before you go, Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient... If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Na, hát közben őt lett amúgy. Hát a téli tájra kíváncsi leszek nagyon. És akkor szerintem most vagyunk túl a játéknak az 1/4-én. És akkor szeretnék is elköszönni. Igazából a mai részünk akkor ennyi volt. Megcsináltuk az első próbát itt a professzor bácsinak. És a következő részben pedig... állatokat fogunk. És hát azt írja, hogy mennyire vadállatok órára. Tehát igazából ott lesznek majd ezek mi az Isten? Ez a legendás állatok? Azt hiszem, és akkor majd lehet gyűjtögetni, etetgetni, meg nem is tudom, miket lehet még csinálni, majd következő részben találkozunk, és sziasztok!